Na most. Neked van Zsolit? De nem kell elmenni. Most először egyet. De először egyet. Tedd vissza. Ezt elvettem. Ez nekem nem. Ez nekem nem. És ezt így. Neked az a kettes kell. Igen. Nekem kell. Ez a hatosám. Vége. Kell neked? Jól van. De várjál, még egyet le kell dobok. Ez nem. Jó. Ez nekem kell, de oda. Hát 4-5-6, és akkor ez már neked még van, ez még kell egy 11-es, vagy egy 1-es, akkor ezt ledobom. Az milyen? Azt még ne dob. Akkor azt a 16. Mi van ott benn, kicsi? Ott vannak a játékok. Ez nem jó. Úgy a legjobb. Ja. Nekem ez kell menni. És akkor melyiket dobjam? Ezt is. Mit is? A 4-5-6. És most valamit lehet dobni. Te szépen te. Ja, jó, akkor. Azt ide. Ezt a 9-es tudod. Jó. És ez a 10-es is ezen jön? Vagy nem? Nem, az ide jár. De most onnan le kell dobrád egyet. De melyik? Tart, mit? Jaj, nagy befolyolom. Ezt. Mit kapod? Gyönyörű, Balázséknak a... De csak egyet. Törpöcség. Nem, De a 15-ös nekem kell. az ügyesség. Neked akarod. Na, tudtok-e játszani? Milyen úrba, hogy tudsz rögzíteni. Akkor én ezt ledobom. Na, ide jössz egy kicsit hozzám. Nem jössz ide, na így akkor tatával, nem jössz odatta. Hova akarsz, de nem akarok jönni egy tátát. Na, gyere ide, gyere ide, no. Nehogy cibáltat a téged. Jó. Aztán ide jössz hozzám. Ukráljál a hasán, úgy kell. Ne, akkor ezt kicsit. Nekem már 3 sor le van. Neked hány? 1. Na, most valamit le kell dobja. 8. Jó, hogy ezt én letettem. Kicsi olyan volt. Neked már van 2 sorod. Vagy nem. Pont ugyanúgy állunk. Csak neked még egyet több van. Ó, Apa! Itt van Táj! Na, sziasztok mindenkinek! Ki van itt? Bölcsködik a fogával. Ki van ott? Táj, integessük Zolánnak. Táj. Jaj, összekacagtatok? Jó van. Ezek Zolán, de érdi. Szia, Angyás! Hát
Hát itt mi történt, amíg én nem voltam itt? Mamám, na gyere onnan ide. Mi történt itt? Babóca. Milyen óvatos. Mi van itt? Olyan, mint egy porcelánbaba. Mondom, ne. Na hallám, mi lesz itt most? Na most, készfogás. Készfogás. Üdít meg. Jaj, Jaj, kicsim. baba. Üdít meg babát. Andris. Itt vagyunk, kicsi, itt vagyunk. Itt van anyuka. Csak megvolt. Hol a baba? Az kicsi. Hol a baba? Ez visszamáska szám. Még nem nagyon van ébren, András. Nem. Angyácska, mit csinálsz te itt? A leves ki.